Harmadik nagykunsági pajzslövő viadal néven rendeztek íjászversenyt Súrjányban a nagykunsági farkasok. Az ország minden szegletéből érkeztek versenyzők. Hát íjászversenyt rendeztetek Török-Szent Miklóson, illetve Súrjányban. Miről szól ez a verseny, milyen verseny, ezt kik szervezték? Hát a versenyt a nagykunsági farkasok íjászcsapat szervezte. Két éve működünk, és avval a céllal, hogy a távcélövészetet is megismertessük azokkal az íjászokkal, akik nem nagyon szoktak ilyen messzire lőni. Ez adta az alapötletet, és így született ezek az a verseny. Kik érkeztek, kik versenyeznek ma itt? Nagyon sok felől jöttek, Nagyvárattól kezdve, Miskolcon keresztül, Budapest, Cegléd-Bercel, Pálmonostora, Mindszent, nagyon sok helyről jöttek el. Sokkal népszerűbb lett a verseny, mint amire számítottunk. Első két alkalmunkon megrendeztük, ilyen 9-13 fős létszámmal sikerült, most limitálni kellett 60-ban, mert ez a terület nagyobbat nem bír el, úgyhogy most 63 fő nevező érkezett előzetesen, akik el is jöttek. Két, mint említettem, a távcélövészet népszerűsítése volt a cél. Gondolkodtunk rajta, hogy hogyan lehetne ezt megoldani, valami egyszerű kis versennyel, és akkor a Nappárd utcai vezetője, Koricsánszki Csapa felajánlotta nekünk, hogy az ő általuk létrehozott és megálmodott pajzslövést nyugodtan megrendezhetjük. Most a verseny első részében ez le is zajlott, de ez csak 30 lövéses verseny. 50, 75 és 100 méterről próbálunk egy 50 cm-es függeszkedett céltáblát eltalálni, több-kevesebb sikerrel. És hát 30 lövésért nagyon messziről nem akarjuk ide utaztatni az embereket, ezért aztán mi mellé raktuk a lovagi pajzsot, amit a jelen pillanatban is lőnek a versenyzők, ami már 60 cm-szer 90 cm-es, és a távok is 30 métertől 90-ig változnak 10 méterenként, hogy azért olyanoknak, akik nem nagyon, hiszen a népszerűsítés a cél, nem nagyon lőtek még ilyen távra, ők nekik is legyen már egy kis sikerélményük. Úgyhogy ebből a két részből áll a verseny. Azt el lehet mondani, hogy itt igazából nincs az öldöklő verseny, és itt nagyon jó baráti társaság versenyeznek itt. Igen, nekünk ez nagyon-nagyon fontos szempont, hogy az íjászat nem szabad, hogy versengési fajuljon. Természetesen mindenki próbálja magából kihozni a legjobbat, mert ha ezt nem tenni, akkor lenézni az ellenfeleit. Tehát igenis figyeljen oda mindenki, de nem elsősorban a pontokról szól, hanem az íjászatról, az íjak, a szeretetéről, a veszőröptét, tehát a barátságról, barátok szövődnek, tehát minden másról szól, mint a versenyésről. Igen, vannak akik, itt is vannak különben olyanok, akiknek fontos a pontszám. De kell is, mert ők meg húzzák magukkal a többieket, tehát így gondolom, hogy így a helyes, hogy inkább barátok legyünk, mint ellenségek. A pontszámok összevetése alapján a hölgyek versenyét Domokos Emőke nyerte 160 ponttal a Nyílegyenes Íjász Klub tagjaként, második lett Pintérné Tamás Katalin 80 ponttal, ő a Nappárd utcai csapatának tagjaként érkezett, harmadik pedig Gál Eszter lett a Mindszenti Íjászok csapatának tagjaként 60 ponttal. A férfiak versenyét Hunyi Tamás nyerte 233 ponttal a Nyílegyenes Íjász Klubból, második lett ugyanebből a csapatból Mihók István 201 ponttal, harmadik helyet pedig Valentin István szerezte meg a Nappárd utcai csapatából 167 ponttal.